Szekszárdi Babits Mihály Kulturális Központ farsangi programmal készült a gyerekeknek. A rendezvényen számos, az ünnephez kapcsolódó foglalkozáson vehettek részt a látogatók, illetve fánkot is kóstolhattak. Itt február 11-én farsangi játszóházzal várjuk a kedves gyerekeket és szülőket. Most 10 órakor a Bartina gyermekfarsang produkciója következik majd, aztán 11 órától a Mesekocsi Színház zenés bohóc műsora következik, és mindez alatt pedig folyamatosan lehet kézműveskedni, állarcokat csinálni. Itt van velünk a Mentál műhely, itt van velünk a Foltvarró klub, és még sok önkéntes, akinél mindenféle szuper farsangi dolgot lehet csinálni, illetve meleg tával és fánk kóstolóval várjuk a családokat. Számos szervezet biztosított kézműves és szórakoztató foglalkozásokat a gyermekek számára, ahol varhattak, arcmaszkot készíthettek, vagy akár megmérettethették magukat egy memóriajáték keretei közt. Minél kevesebbet kelljen varni, mert sajnos se tűbe fűzni nem tudnak, sem pedig csomót kötni, úgyhogy ez sokkal egyszerűbb feladat, hogyha egy ilyen rajzos, kivágós dolgot választunk. Mindenki nagyon előre készült, a többi társam is. Interaktív bohóc műsor is várta az embereket, ahol zenés, vidám köntösben vonták be a gyerekeket és felnőtteket a szórakozásba. A produkció az egy nagyon érdekes előadás lesz. Lesz egy bohóc műsor része, illetve a bohóc végig kíséri az egész eseményt, és lesz velünk Dalma, a dalénekes, illetve én fogok majd varázsolni. Úgyhogy lesz egy kis nevetés, bohóckodás, éneklés, mozgás és varázslat. A jelenlévők a Bartina Néptánc Egyesület két farsangi témájú produkcióját is megtekinthették.